Hát akkor először is hagyja mutassam be a Tápai Maraton Tereplovas Klubnak a lovastorna csapatát, ahol az érdekességet az 5 gyermek és a futószárazó teszi természetesen. 5 leányzó, 6 leányzó, meg hát egy leányzó, aki éppen annyi idős majdnem, mint az 5 kicsi, az 25 éves a Cili, az a kanca, amivel dolgoznak. Nagyon ritka, és úgy látom, hogy teljesen épkézláb ez a Cili, jól dolgozik. Balázs Dóra a futószárazó, Kóris Nellike az első helyen, Nellike, hogy tessék kilépni, úgy, és meghajolni. Kóris Nelli, tapsoljuk már meg a Kóris Nelli. Két király Barka, kilép, meghajol. Borka, bocsánat, Borka. Két király Borka, ő 4 évet töltött. Alig, hát nagyon nem szabadna itt a korokat mondani, de most még talán. Kovács Tíme a Dórát nézzük. Azaz, Dóri, 5 éves. Ország Sugár Zoé, 5 és fél éves, köszöntöm. És Szirácki Nikolett Pira, aki ma 5 éves. Gratulálunk az 5 éves korból. És akkor a Cili is lépjen elő, aki most mindjárt köszönti önöket, lépjen előre, és kicsit úgy, nagyszerű, és 25 éves, és állandóan nyughatatlan a Cili, nagyon bírja. És hajrá gyerekek, nézzük, hogy hogyan is dolgoznak a leányok a Cilikével. Cilike egy tarka póni, mondjuk úgy, hogy lovagló póni. És kezdő a Kóris Nelli. Mehet az anyapa. Gyerekek, az az igazság, hogy nagyon fegyelmezetten kéne ott állni, de most külön kérnénk, táncoljatok közben. Ugyan. Óriási. Azaz nyugodtan, tessenek odafigyelni és táncolni. Robin. Mindenki, aki megérkezik, táncol. Gyorsabb a Cili, mint a segítség. Tehát fontos azt tudni, hogy először meg kell tanulni a biztonságosan ülni a lovon. Azt a ilyen ügyes voltál. Ő volt a Borka? Borka, két király Borka. És kifelére is ugrott a Borka. A Dóra következik, Kovács Tíme a Dóra, jól mondom? Jó. Ez az, tapsoljuk meg! Milyen ügyesen fölkaptam. Ország Sugár Zoé. Na Zoé, hol lebár. Oly, de ügyes, de elegáns. Ő már nagyon okosan ugrott el. És a ma 5 éves következik Szirácki Nikolettira. Nagyon ügyes Akira, milyen pontosan és fegyelmezetten csinálja ebben a Cilivel a bemutató térdgyakorlatot. És párosgyakorlatok következnek talán. Úgy látszik. Nagyon aranyosan, tapsoljuk meg! Dobjunk félre, vége minden áll szenvedély. Én egészségesen menjünk a zöldbe szívünk friss levegő. Irány a... Ez igen, ez egy mérleg volt.
Értékű érlettel. Nagyszerű, köszönjük. Jön a Kord elnök, Kóris Melli, ilyen tévőrel. Háj, de ügyes! Páros gyakorlatokból. Angyalka gyakorlat. Ügyesek nagyon, már hátul is dolgoznak, nem csak előre. Hogyan tovább, és akkor kérnék szépen a zenét egy kicsit lassítsuk, az a halkabb legyen, hiszen hullagyakorlat fog következni, ahogy látom. A hullagyakorlat. Bocsánat!